húzódja felleg védelmében, míg ők tető alá húzódnak. Anyám valaha gyönyörűen mondott verset. Az estéken, amikor Andersen vagy a Lószörvitér meséi helyett verset olvasott nekem, mindig tudtam, hogy küzd valamivel, boldogsággal vagy bánattal, hogy az élet egy ostromlott városhoz hasonlít, amelyből az ellenséges csapatok hadmozdulatai következtében csak a költészet kódjelei révén juttathat ki bármilyen üzenetet. Azon a napon tudatában voltam, hogy ennek tétje van. Túl sokat lapoztam, bocsánat. Azon a napon, amikor anyám szerelmes lett, amikor 38 évének minden látható és láthatatlan tartozéka porrá enyészett, Radnóti 7. eklógáját olvasta fel nekem. Tudni valószínűleg nem tudta, de megsejthette, miféle útra lép. És, ahogyan az háborúk utáni békekötések alkalmával szokott történni, miféle fájdalmas és igazságtalan vonalakkal rajzolja át a család térképén a határokat. A csók íze helyetti félig szítt cigaretta, anyám soha nem dohányzott, és különösen a hangsúly, az elkeseredettség és a boldogság egyvelegének finom hangremegése, ahogyan felolvasta a verset, örökre belém égett. Utána még évekig nevelgettem magamban a 7. eklógát. Rengetegszer elolvastam, tudatában voltam, hogy ennek tétje van, a megértésnek óriási tétje van, hogyha helyrehozni nem is lehet, legalább a helyére tenni képes legyek a botrányt. Az identitásom egyik darabja ez. És nagyjából akkor, amikor elbuktam és meghasonlottam, amikor beláttam, hogy helyre tenni sem tudom, nincs mit a helyére tenni, hiszen minden a saját helyén van, hogy maga ez a helyi írtózatos, nem a beleilleszkedés. Amikor beláttam ezt, akkor írtam az első versemet. Kimondható, hogy a büszke identitás napja leáldozott. A büszke identitás kifelé vezet, egyszerűen csak megmutatkozik, reprezentál, de belül üres. És éppen büszkesége okán, a hiány okán jogosnak érzi megkérdőjelezni más identitások megfelelőségét, vagy akár puszta létét. Az identitás megtalálásának és megélésének talán egyetlen hatékony módja az elfogadás. Kimondani vagy leírni, hogy elfogadom a saját identitásomat, arcspiritorn egyszerűnek tűnik. Ám az elfogadásig az út befelé vezet, és az már korán sem egyszerű. Aki valóban az identitását keresi, az mindent mérlegel és megmér, a megértésre törekszik. A legfájdalmasabb döntéseket kell meghoznia, önmaga legszigorúbb bírája lesz, arcvonásait a legtisztább és legkegyetlenebb tükörben kényszerül szemlélni. Ezek után mások identitása felé, legyen az még oly különböző, önkéntelenül is tisztelettel fordul. Ismeri a bejárt utat. Radnóti saját véréből kikevert magyar zsidó-katolikus identitása, annak elfogadása és vállalása minden, még a legvészterhesebb időkben is örök példa. A valódi identitás nem harsog, nem fuvalkodik fel, a neki felkínált kerülőutakat visszautasítja. Nem ad magának felmentést, és általában más se ad neki. 1944. november 9-én, a legújabb források szerint november 4-én szombaton, 14 és 16 óra között valamikor, Abda község határában Tálas András hadapró őrmester parancsára, lustaságból, hogy ne kelljen szálláshelyet keresni nekik, agyonlőtték Radnóti Miklóst és 21 társát. Borbély Szilárd írja: aki gyilkol, az a test által, amelyet elpusztít, Krisztust is megöli. Ezek a lustaságból kilott töltények korunk metaforái. Márainál olvasom, az ember nem hal meg valamiért. A halál néha egészen közelről rémlett föl, sorvadó szájak, szakállak és fogak, írtózatos volt és valószínűtlen, de mindenestől olyan földi, emberi, kissé gyerekes, lehetett védekezni ellene. Aztán volt a másik halál, amely ellen nem lehetett védekezni. A halál, amely bennünk volt, a mi halálunk, mikor egy forma ernyedni kezd, nem tart többé, iszonyatos tehetetlenség bénítja meg az élet és a munkaütemét, és a bűntudat, amely egyszerre ordítani kezd, hogy mi vagyunk a halál, mi találtuk fel, mi terjesztjük. Nem, Radnótinál sem valamiért, sem a sorvadó szája, sem a forma ernyedése. Inkább mindez együtt, és még valamitől. Radnóti Miklós utolsó menetelése Borból Szent Király szabadjára, majd onnan Abda határáig a keresztútra emlékeztet, és az emberi létezés legteljesebb példázata a keresztút. Semmi más nem teszünk életünk során, mint hogy cipeljük a helyrehozhatatlant. Egy régi házat, egy anyát, egy apát,
egy dühött mozdulatot, egy szerelmet, egy áruló barátot, a félresiklott álmokat. Néha megbicsaklik a lábunk a boldogság perceiben, és persze mindvégig tudjuk, hogy nincs kibúvó. Gyógyíthatatlan sebeink csak velünk együtt a halál pillanatában tűnhetnek el a föld színéről, ha ugyan mulandó anyagból vannak egyáltalán. A kegyelem és a megváltás érthetőbb volna, ha így lenne. A mozdulatlanság ugyanannak a mozdulatnak a végtelen ismétlése, írja Borbély Szilárd. Fájdalmasan igaz. Körülnézek, és nem látok változást. Csak azt, hogy gondolattal, szóval, cselekedettel, és mulasztással. Továbbra is, most is, rengeteg mulasztással.